Vettem egy PS3 Fat konzol gyűjtemény bővítése céljából, amihez kaptam 2 darab Six Axis DualShock 3 kontroller, és 5 darab játékot, mint Tony Hawk, WWE12-t, PES 2010-et, FIFA 17-et és DreamWorks Superstar Cards-ot. Majd mikor kinyitom a PES 2010 dobozát, Alan für Cobra 11! Legmerészebb álmaimban se képzeltem volna, hogy ilyen létezik. Próbáljuk ki. Elnézést a telefonnal való rögzítés miatt, még dolgozom rajta, hogy Capture Carddal készíthessek felvételt. Lehet végigjátszom, persze csak én leszek Szemír. Úgy látom, autók lezúzásában nem lesz hiány. Angolul Crash Time 4. Így jegyezném meg, hogy a konzol úgy búg, mint egy jethajtású Boeing. Pedig átesett a pasztázáson meg tisztításon. Ez amúgy normális? Ott van Szemír. Látványos az ütközés utáni törés. Ez egy ízig-vérig autós game. Az autót nem lehet elhagyni, kicsit zsenge az irányítás, de ugye poénkodni jó lesz. A feladat követni, lezúzni és megállítani a rossz fiúkat.